Archívkészletek. A cég életében sokszor előfordulhat, leginkább leltár után, hogy a készlet állapotot szükséges lementeni. Ez azt jelenti, hogy a pillanatnyi készlet állapot kerül lementésre olyankor, tehát a készletek részletezésében található készlet állapot egy az egyben elmentésre kerül a készletek archiválása funkció segítségével, tehát egyszerűen csak ezt ki kell választani. Az úgynevezett archívkészletek táblában. Ez az archívkészletek tábla, ez a továbbiakban nem változik a következő lementési, tehát amíg újra nem kerül a készletek archiválásával lementésre. Viszont magában az archívkészletekben is lehet a készletet változtatni, tehát ha itt is mondjuk például növelem egy cikkszámkészlet értékét, akkor ez csak az archívkészletekre vonatkozik, és a igazi aktuális készlet állapotot nem változtatja meg. Tehát ebből a cikkből továbbra is 52 marad, míg az archívkészletekben ott megváltoztattam. Az archívkészletek tehát arra szolgál, hogy a készletállapotot bármikor le lehessen menteni, és egy darabig azt az állapotot tárolni, ez leginkább az évelei vagy évvégi leltár alkalmával szükséges, illetve hát biztosan akad más olyan eset is, amikor erre szükség lehet.